Üdvözöllek, kedves hallgató! Az internetet használók körében megszokott a tegeződős társalgás, remélem nem sértelek meg vele, ha én is így teszek. Ez az üzenet azon kivételes érdeklődőkhöz szól, akik változtatni szeretnének. Az otthonodban végezhető munkalehetőséget igyekszünk a lehető legrészletesebben bemutatni, és felhívjuk a figyelmedet arra, miben tudja megváltoztatni ez a munka a jövődet. Leveleinket olvasva folyamatosan értesülsz hírekről, változásokról, ezen túlmenően pedig különböző információk szolgálnak arra, hogyan tudod te is elérni e különleges és egyre nagyobb népszerűségnek örvendő munkaajánlatot. Biztosan kiderült már számodra, hogy nem mindennapi, megszokott lehetőségre találtál, ezért a lehető legfontosabb az, hogy mihamarabb ismerd meg ajánlatunkat. Ne késlekedj! Majd ezt követően el tudod dönteni, hogy szeretnél-e velünk dolgozni vagy sem. Cégünk folyamatosan várja munkatársak jelentkezését. A legegyszerűbb és leggyorsabb, ha elfogadod meghívásunkat egy online elérhető élő webkonferenciára. Nem kell sehová elutaznod, csupán az interneten keresztül élőben hallgatnod kényelmesen otthonról a bemutatót. Szeretettel meghívlak az előadásra, ha pedig szeretnél részt venni, kérlek e-mailben jelezd. A konferencián a keresetről, a pénzről, a program által nyújtott számtalan lehetőségről esik szó, általában egy órát vesz igénybe. Csupán azon gondolkodj el, hogy milyen más lehetőségek kínálkoznak, mi hozhatja el számodra a változást ahhoz, hogy helyzeted megváltozzon. Szánd magadra kérlek azt az egy órát, ne késlekedj, az idő nem vár senkire. Ha úgy gondolod, hogy mindez felkeltette figyelmedet, kíváncsivá tett, kérd a meghívót és küldeni fogjuk. Előtte akár Skype-on is felvehetjük a kapcsolatot, ismerkedjünk, beszélgessünk az üzletről, kérdezz bátran, érdeklődj. Szívesen állunk rendelkezésedre. További szép napot kívánok neked!